Lovaskocsival vittek minket a célunkhoz, az Edfui Hórusz templomához. Kifejezetten érdekes váltás volt ez a közlekedési mód. Fotózkodni is lehetett a kocsissal, természetesen némi baksis fejében. Edfu nevezetessége a Hórusz Hathor templom, amely a második legnagyobb, 38 méter magas, 79 méter hosszú kapuval rendelkezik. Ezzel a tömör piramisszerűen épült kőkapuval. Ennél csak a Karnaki templomé nagyobb. Krisztus előtt 237-ben kezdték építeni, és 180 évig épült. Érdekessége, hogy nem is változtattak rajta, és nem toldottak hozzá. Eredetileg a Nílus partján állt, ma már 1-2 kilométerrel beljebb van. Az egyik legjobb állapotban fennmaradt ilyen építmény. Hórusz a görög névátirat, eredetileg Heru vagy Hár. Hórusz sólyomfejű isten, a megújulás jelképe, ezért sokszor jelen volt a mumifikálásnál is. Hórusz az ég ura is egyben, erre utal a sokszor használt szárnyas napkorong is. Hórusz szeme pedig az uralkodót őrzi. Alakja más kontextusokban is felmerül, szóval egy eléggé fontos istenség. A belső templom falakon található leírás szerint a papok naponta 3-szor léptek be a belső szentélybe, felkeltették, felöltöztették az Istent, ételt hoztak, énekeltek, este visszahelyezték az Isten szobrot a szentélyben álló 4 méter magas naoszba, vagyis a főszentélybe, amely általában egy faragott díszes szekrény. Itt található az égboltként ábrázolt nő alak, ami a mindenséget és a körforgást jelképezi, hiszen belőle van az élet is. ...1921-től tárták fel a területet. Nagy része a homok alatt volt, de néhányszor lakhattak benne egyszerű emberek, erre utal a korom a födémen. Esznai Knum templom a Nílustól mintegy 250 méterre található a mai városban. A mai bazársoron kell végigmenni, és a turisták megjelenésével villámgyorsan előkerülnek a helyiek, hogy eladhassanak valamit. Az épület körülbelül 10 méterrel a mai városszint alatt található. A templomból ma már csak az oszlopos előcsarnok látható. Hogy a templom többi része elbontás alá került vagy összedőlt, nem tudni biztosan. Eredetileg egy falakkal határolt út vezetett a parttól a templomig, ami már nincs meg, de bizonyos köveken a parton láthatóak a hieroglifák. Knum egy kosfejű isten, aki az embergyerekek testét formázta meg fazekaskeréken, agyagból, de eredetileg a Nílus forrásának istene. A kettő valószínűleg összefügg a folyó áradásai és hordalék lerakása miatt. A templom díszítése már a Krisztus utáni első század utáni időkből származik, vagyis a római korból, és az egyik utolsó ilyen lehetett az ókori egyiptomi hitvilágból. Annak ellenére, hogy a templom nagy része már nincs meg, érdemes ellátogatni ide, mert a festések és faragványok nagyon szépek és kiváló állapotban megmaradtak a színek.
Található itt egy leírás, miszerint vizeletből meg tudták mondani, hogy a születendő baba fiú vagy lány lesz-e. Hogy ez igaz-e, vagy csak időnként bejött nekik, nem lehet tudni. A födémen látható korom itt is arra utal, hogy időnként éltek benne, míg az épület nagy része a homokba volt temetve. A korom leszedése aprólékos munkát igényel, valamilyen ammóniás oldattal kenik be a felületet óvatosan, majd tisztítják meg. Az eredmény pedig az, hogy visszakapjuk az eredeti színeket, festéseket. A Níluson több kisebb gát is van, nem csak az asszuániak. Leginkább áramfejlesztésére használják őket. Az egyik ilyen az Esnai gát. Érkezésünk után éjjel is áthaladtunk rajta, de aludtunk, nem láttuk. Viszont most nappal, Luxor felé haladva meg tudjuk nézni. A félhajó azt nézte, hogyan férünk át az átjárón. Egyébként ez is egy dupla gát, a közepe egy hosszabb rész. Egy kis időbe telt, mire kiegyenlítették a vízszintet a hajó alatt. Látható, hogy nem sokkal szélesebb az átjáró a hajónál. Miután sikeresen átértünk, mehettünk tovább Luxor felé. Luxorba érkezés napján, vagy hát estéjén elmehettünk lovaskocsikázni. Belevágtunk érdekességképpen. Az emberünk nem tudott beszélni, csak mutogatott, de megoldottuk. Mintegy 5 perc után átadta a gyepőt. Egyrészt még sosem hajtottunk lovakat, másrészt meg az itteni forgalomban néhány percbe beletelt, mire megszoktuk, hogyan működnek a lovak, gyorsabban, lassabban, kitérni vagy fordulni. Persze a forgalmat is figyelni kell, mert az egyiptomiak mennek minden irányba, nem csak autóval, hanem gyalog, lovaskocsival, biciklivel, bármivel. Még az érkezés éjjelén felfigyeltem néhány érdekes dologra, például a dudálásokra. Az idegenvezetőnk erre azt mondta, Egyiptomban, aki tud dudálni, kap jogosítványt. Hát ez megnyugtató, bár egyre többször érzem, hogy ez Magyarországon is igaz, csak nálunk azt lehetne mondani, hogy aki megtalálja a gázpedált, az kap jogosítványt. Az egész lovaskocsikázás kb. 1 órás volt, de nagyon jól éreztük magunkat.